A Pannonia Bio első 10 éve egy páratlan sikertörténet. Egy olyan eredmény, amely nem jöhetett volna létre a magyar gazdák bizalma, szakértelme és bátorsága nélkül. A következő videóban 3 gazda történetén keresztül ismerhetjük meg azt a hatást, amelyet a Pannonia Bio színre lépése jelentett számukra, de szó esik egy új, közös történet első lépéseiről is. 3200 hektáron gazdálkodunk, 1100 hektáron őszi árpát, 1000 hektáron őszi búzát, és a fennmaradó területen 50-50%-ban kukoricát és napraforgót termesztünk. ...3000 hektáron gazdálkodunk, plusz e fölött 5000 hektáron végzünk bérmunkát. Fő növényeink, commerce növények, búza, árpa, kukorica, és vannak különlegesebb növényeink is. Az étkezési napraforgó, mák és vetőmag termesztésben is otthon vagyunk. Búzát termelünk, vetőmagnak és hibrid kukoricát. Klasszikus növénytermesztéssel foglalkozunk, takarmány, kukorica, gabonafélék, őszi árpa, őszi búza, őszi káposzterepce is még valamennyi megtalálható. Kukoricáinknak a jelentős részét a Pannonia Bio felé értékesítjük. Nyilvánvaló nekünk termelőknek egy piaci biztonságot jelentett, hogy egy szereplő, plusz egy szereplő megjelent a piacon. Pannonia Bio megjelent 10 évvel ezelőtt a piacon. Az első gondolatunk az öröm volt, mert még egy felvásárló jelenik meg, és tőlünk 50 kilométerre, egy kicsit megnyugtatott bennünket a növénytermesztési oldalról. Az állattenyésztési oldalról egy kicsit vegyes érzelmeink voltak, mert az állattenyésztésnek egy nagyobb versenybe kellett helytállnia, amit most visszagondolva úgy gondolom, hogy nem is biztos, hogy rossz volt, mert arra ösztönözte az állattenyésztőket, hogy egy kicsit intenzívebben kell termelni, mert nem kényelmesedhetnek bele abba a helyzetbe, hogy olcsó takarmányból, viszonylag olcsó takarmányból jó profitot állítanak elő. Tehát egy kicsit a szakma irányába nyomta el a dolgokat. A búza az szinte csak export növényként, export áruként jelent meg itt mindig a Duna mellett, mindig hajóba került, de most már ezt a megtermelt növényt, a kukoricát itt helyben tudjuk 15 kilométeren belül értékesíteni, saját magunk be tudjuk szállítani, nem vagyunk kiszolgáltatva senkinek. Egy közvetlen, jó működő kapcsolat van, és mi is egyre jobban fejlődünk, ahogy a gyárnak a felvásárlási kapacitása, feldolgozási kapacitása is növekszik, mi is próbálunk ennek eleget tenni. Mi alapvetően kukoricás vidék vagyunk, növényvédelmi gondok miatt azért szorult egy kicsit vissza a területe, de mivel van egy biztos felvásárló, ezért az egységnyi területről lehozható kukorica mennyiségét próbáltuk fokozni, tehát magyarul intenzívebben próbáltunk gazdálkodni. Alapvetően az árpa az időjárás változásra adott válasz. Egy biztonságosabban termelhető növény abba a közegbe, amikor tavasszal és nyár elején kevés a csapadék. Korábban érik, a téli csapadékot jobban hasznosítja, ezért egy megbízhatóan termelhető növény, és ha ennek van egy biztos piaca, az bennünket arra ösztönöz, hogy egy kicsit növeljük a területet. Mert az a növeljük a cégünknek a biztonságát is, anyagi biztonságát. Az őszi árpa egy viszonylag biztonságosan előállítható növény, és hogyha van mellette egy biztos üzleti partner, aki ezt meg is vásárolja, aki ezt a kapcsolatot még teljesebbé teszi, egy szóval minél nagyobb árólapot próbálunk biztosítani a
Pannonia Bio felé. Az őszi árpa, ami egy másik olyan kultúra, ami jól termelhető nálunk, és akár még egy olyan lehetőséget itt az öntözéses gazdálkodásban is rejt, ami egy másodvetésben, tehát akár egy árpa után egy takarmánykukoricát is tudnánk termeszteni ennek köszönhetően, hogy nagy árpa felvásárlási igény van, vagy takarmánykukorica felvásárlási igény. Az elmúlt 2 évben az őszi árpának kedveztek a körülmények, még ez az idei asszályban is könnyen jól termelhető volt, jó terméseket tudott hozni, úgyhogy szerintem ez egy jó irány, hogy ebben nyitottak. Szerintem egy működő kapcsolat válhat ebből ugyanúgy is. Ha az elmúlt 10 éves kapcsolatra tekintek vissza, akkor kijelenthető, hogy olyan beruházásokat tudtunk megvalósítani a Pannonia Bio kapcsolata révén, amire nem biztos, hogy lehetőségünk lett volna. Ez mind gépi kapacitás növelésében, mind pedig tárolókapacitás bővítésében jelentkezett nálunk. A stabil partneri kapcsolatnak itt az eredménye. 2018-ban építettük az 5000 tonnás síktározót, 2019-ben a szárítót, és 2020-ban a 3 darab 1000 tonnás silótornyot. 10 évvel ezelőtt kezdtünk el beruházni öntözési fejlesztésekre, most 2022-re elértük azt, ami rentábilisan öntözhető. A tárolókapacitásunk folyamatosan évről évre nő, most már körülbelül 35 000 tonnát tudunk tárolni. Tehát ez ahogy a piac igényei nőnek, mi is folyamatosan próbáljuk ezt követni, mert így tudunk versenyképesek maradni, és tényleg a szántóterületet minél jobban optimalizálni, és jobb terméseket elérni rajta. Pannonia Bioval azért szeretünk még együtt dolgozni, a cég és a kollégák is, mert tervezhető a logisztika. Tudjuk, hogy egy kamiont, hogyha megrakunk, az pontosan mikor fog visszaérkezni. Tudjuk, hogy 15 percet tölt bent a telephelyen, ezáltal fölöslegesen nem szervezünk kamionokat, fölöslegesen nem állnak nálunk a kamionok, egy szóval tervezhető az egész. Teret és előnyt fog nyerni az, ha valaki helyben tud magának megteremteni bármit, tehát akár legyen az tényleg a villamos áram, a gáz, az élelmiszer, és nem fogunk függni senkitől, úgyhogy ez szerintem az egyik legnagyobb előny, meg a legnagyobb feladat, amit mindenkinek akár a kis lakásában, vagy nekünk a mezőgazdaságban kint a földeken meg kell oldani, hogy úgy gazdálkodni, úgy próbálni termelni, hogy minél jobban tudjuk csökkenteni a kitettséget, és ezáltal ez hozzátartozik ahhoz az is, hogy közel van az a hely, ahol mi értékesíteni tudunk, és onnan tudunk bevételt szerezni.